Több százan készülődtek az újonnan átadott Bonyhádi sporttelepen, hogy egy könnyed futással is búcsúztassák az óesztendőt. A szervezők ezúttal arra is odafigyeltek, hogy a résztvevők visszaemlékezhessenek az elmúlt évek eredményeire, fejlesztéseire, hiszen a 2022 méteres pálya ezeket a létesítményeket is érintette. Nagyon remek alkalom erre az utolsó éves kis mozgolódásra. Szép idő van, én azt gondolom, hogy sokan is lesznek, és azért is szerveztük meg ezt így. Nem csak itt a sportpályán futunk körbe-körbe, hanem azért megyünk ki a városba, hogy legyünk büszkék arra, amit az utóbbi időkben elértünk. Nagyon szépen fejlődik a város. 3, 2, 1, rajt! A mezőny tagja volt Potápi Árpád János, nemzetpolitikáért felelős államtitkár, Tolna megye kettes számú választókerületének országgyűlési képviselője is, aki azt mondta, tapasztalatai alapján a sportolás tekintetében ketté szakadt a város. Két véglet kezd kialakulni. Van egy egyre szélesebb közönség, akik minden nap szinte mozognak, valamit tesznek az egészségük megóvása érdekében, és sajnos eléggé széles réteg, akik viszont semmit sem tesznek. Úgyhogy jó lenne, hogyha ezt a kettőt lehetne közelíteni egymáshoz, minél többen mozogjanak, és nem csak az új évet fejeznék így be, hanem az új évben is vinnék tovább ezt a szokást, vagy minél többen csatlakoznának ehhez. A szervezők minden résztvevőnek kis ajándékkal kedveskedtek, és a tombola sorsolás győztese pedig egy konyhakész újévi malacsal lett boldogabb.